részecskeszűrő, és akkor addig nyomoztunk, ameddig előkerítettük Gulyás Gusztávot, akinek ezúton is jó estét kívánunk. Szia! Jó estét, szervusztok! Hello, Guszti! Gusztiról azt kell tudni, hogy ő velünk ellentétben ért is valamihez, nem csak beszél, mert hogy ezen a területen dolgozó fejlesztőmérnök. Így van, egy független mérnöki irodának dolgozom Ausztriában, ahol dízelmotorok fejlesztésével foglalkozom. És akkor nálad közelebb valószínűleg senki sincs a tűzhöz. Te, hogyha össze lennél zárva 24 órán át egy pöfögő dízelautóval egy zárt térben, akkor részecskeszűrőset vagy szűrőtlent választanál? Hát ha muszáj lenne választanom, akkor mindenképpen szűrőset választanék. Tehát ez nem kérdés. Amiről a vita szól mostanában, az az, hogy az egészségre legkárosabb, legapróbb részecskéket milyen hatásfokkal szűri ki a szűrő. De olyan formában nem merül fel a kérdés, hogy legyen-e szűrő, vagy ne legyen. Tehát egyértelmű, hogy ha a szűrős vagy a szűrőtlen autó közül kéne választanom, akkor szűrőset választanám. És ez nem egy ilyen néma gyilkos, ez a részecskeszűrős megoldás? Tehát nem az, hogy nem büdös, tehát igazából alig van szaga, nem is jön ki semmi, de ami kijön és nem látjuk, az sokkal hamarabb okoz mondjuk tüdőrákot? És nem arra van szó, hogy még egy ennél is jobb, sokkal jobb szűrőt kéne fejleszteni igazából? Nem tudok ebben az irányban olyan tanulmányról, ami ezt egyértelműen megerősíteni. Tehát azt nem kell gondolni, hogy a részecskeszűrős autóból alpesi levegő jön ki a kipufogógázból, tehát továbbra sem érdemes az ilyen autóval bezárkózni például egy garázsba, vagy sokáig szimatolni a mély garázsban, tehát az egészségre mindenképpen káros, de egyértelműen kevésbé káros, mint a szűrő nélküli. Azok a nagyon kisméretű koromrészecskék, amik a részecskeszűrőn átjutnak, azok igazából benne vannak a szűrőtlen autóban is, csak ott megy mellé a látható mérettartományból is, nem? Nem egészen. Ez többé-kevésbé így van, de ez nem egyértelműen a szűrőtől, hanem a befecskendező rendszertől is függ. Tehát a szűrő megjelenésével együtt azért fejlődtek a befecskendező rendszerek is, és a nagynyomású, precíz befecskendező rendszerekkel a részecskéknek a mérete az valóban a kisebb méretű részecskék irányába tolódott el. De ezeket is valamilyen hatásfokkal szűri a részecskeszűrő. Ez ügyben éppen napjainkban zajlanak különböző kutatások, hogy ez valóban mennyire szűri meg ezeket az apró részecskéket, de a kérdés abban a formában még egyszer nem merül fel, hogy legyen szűrő, vagy ne legyen, egyértelműen legyen. Sokan írták nekünk SMS-ben, hogy az a bajuk a részecskeszűrővel, hogy sok vele a baj, hogy lefulladnak vele az autók, meg ilyen egyéb problémák vannak. Ezt most már megoldotta a tudomány? Ez nehéz dolog, különösen az első időben voltak olyan problémák, hogyha városban használtuk az autót, akkor nem sikerült befejezni a részecskeszűrőnek a regenerációját. Ezt ugye úgy kell elképzelni, hogy ez egy szűrő, hogy a neve is mutatja, gyűlik benne a korom, és amikor úgy gondolja a vezérlés, hogy megtelik, akkor átkapcsol egy ilyen koromégető üzemmódba, felmelegíti az egész cuccot, és akkor elégeti az ott lerakódott kormot. De ezt városi üzemben nem csinálja, és aki sosem ment ki a városból, annak valóban egy kicsit el tudod dugulni. Városi üzemben elkezdi, és aztán csodálkozik, hogy nem sikerül befejezni, mert töcsmörgünk a dugóban, és másnap újra elkezdi, harmadnap újra elkezdi, tehát ez egy ilyen végtelen ciklusban. Muszáj lenne elmennünk, de nagyon gyorsan légy szíves még arra válaszolj nekünk, hogy aki környezettudatosan szeretne most autót választani, tehát most szeretne magának családi autót venni, nem nagyot, nem kicsit, és kimondottan azt szeretné, hogy minél tovább éljenek a gyerekei, az milyen motorral válasszon szerinted? Részecskeszűrős dízelt, vagy közepes méretű benzinest, minél újabb emissziós normával. Köszönjük szépen, Gulyás Gusztáv mérnökkel beszélgettünk. Ez Bazsó Gábor és Winkler Robi folyamatban lévő műsora.